Hírműsorunkat egy szomorú hírrel kezdjük. Elhunyt Dobos László, Karcagváros polgármestere, életének 63. évében. Dobos László, Karcagváros polgármestere, a Fidesz Karcag alapszervezetének elnöke súlyos betegség következtében életének 63. évében, június 13-án elhunyt. Karcagváros önkormányzata saját halottjának tekinti, a temetéséről később intézkednek. A közösségi médiában a térség országgyűlési képviselője F. Kovács Sándor az alábbiakat írta. Tudtam, tudtuk, hogy komoly betegséggel küzdesz. Az elmúlt pár hétben az aggasztó hírek ellenére reménykedtünk, hogy mégis jobban leszel, és újra a polgármesteri hivatalban találkozhatunk nem sokára. A sors sajnos más utat választott neked. Köszönjük Karcagváros élén az elmúlt 10 év hatalmas szívvel végzett munkáját, és az előzőeket is képviselőként. Nagyon fáj ma a karcagiak, a nagykunok lelke. Az én lelkem különösen, mert egy szeretett baráttal, harcostárssal, szövetségessel kevesebb van a földön. Dobos László, Karcagváros polgármestere, a Jász-Nagykun Szolnok megyei közgyűlés tagja, 63 éves korában elhunyt. Isten kísérjen tovább utadon, kedves barátom. Isten nyugtassa szeretteidet. Megrendülve értesült mindenki a megrázó hírről. Fazekas Sándor a következőket írta a közösségi médiában. Kedves polgármester úr, kedves Laci! Döbbenetes hír, hogy már nem vagy közöttünk. Csak nem 3 évtizede együtt válnak vetve dolgoztunk a karcagiakért, a nagykunsági emberekért, a megyéért, különböző megbízatásokban egy nagy nemzeti közösség részeként mindig együtt, összefogva. Nem csak számomra hihetetlen, hogy ennek sajnos egyszer és mindenkorra vége. Elkötelezetten, határozottan vezetted a gondjaidra bízott várost, mindig elegánsan küzdöttél meg az élet kihívásaival, igazi sportember voltál, és nem rajtad múlt, hogy a rettenetes betegséget nem tudtad legyűrni. Nyugodj békében, kedves barátom, munkás éveid immár szeretett városod Karcag történetének részévé válnak.